Sziasztok, üdvözlök mindenkit, én Flyboy vagyok, ez pedig itt a következő tutoriálunk lesz. A tutoriál sorozat második része, amiben pár alapeffektel fogok szolgálni nektek. És nem is húzom tovább a szót, beimportáltam egy klippet, egy nagyon jó kis L96-os feed, ugye prerecordet pak, Black Ops 1, úgyhogy nézzük is meg, hogyan kell a scale effektet. Ugye bár aki nem tudna, mi az a scale effect, az nem más, mint a képernyő zoomolása. Úgyhogy most akkor megnézzük szépen, hol vannak a shotok. Itt egy, három, puff, quickscope, négy, itt van egy kis quickscope-unk, és mondjuk legyen rakjunk be egy cinematikat, hogy annál is megmutassam a kis trükköcskémet. Itt van mondjuk a player. Legyen 35 másodperc. Itt elrakjuk a playert. Itt fut a katonánk, karakterünk. Jó, ez a config. Na szóval, a következő, ezzel most nem is foglalkozunk, VNS-sel, mondjuk itt hagyhatjuk. A következő nem más lesz, ugye megcsináltuk az editet, itt van a, itt lesz a clip, meg a smosh. Ezt prekompozoljuk. Kijelöljük mindegy, jobb clip, prekompoz. Legyen main, nem main comp, hanem mondjuk kettes verzió. Meg is nyitjuk. Na, bukko. Oh, nem működik a Ctrl Shift Camtasia alatt. Kicsit szépítek rajta. Innen átimportáljuk ezeket. Így. Ezt nem muszáj átimportálni, csak én most átimportálom. Mert olyan happen van. Szóval kezdődik a cinematic. Így. Szóval. Itt a keyboardon nyomjuk meg az S betűt. És kijön nekünk a scale. Na most, mivel PC-s klipről van szó, látjátok ugye a field video, aki van húzva 120-asra. Gondolom 120. Nem biztos, és mondjuk egy 110-es kezdés már tökéletes. És akkor keyframe 100-hoz, elmegyünk a shothoz, keyframe. Hát most itt el kell menni odaig, ameddig quickscope-ból fel kell gyorsítani a klipet. Én ezt mindjárt videón kívül megcsinálom. Most mint látjátok, vissza is tértem. Beszinkeltem a klippet. Tehát akkor ugyebár... Jaj... Most levesszük. Hát ilyenkor a RAM-ot megeszi a gép. Tehát 8 GB RAM-on van és egyszerűen... Egyszerűen nem elég. Szóval... Keyframe ugye a... Kezdéshez, ugye itt van a shot. Szintén ide keyframe-elünk. Elmegyünk a idáig, hogy kiszkóp volt, mennyi 5 frame. 5 frame-et, 1, 2, 3, 4, 5. 5 frame-et szoktam jobbra menni. 140. Normál izbaszos klipnél, ugye amire a field view nincs annyira kihúzva, ott egy
125 is elég, de én 140-et szoktam használni. Elmegyünk a következő shotig. Itt visszamegyünk 125-re. Látjátok, hogy visszamegy 145-re. Jó, ki is kapcsolom, mert így gyorsabban fog haladni. Így. Visszamentünk 125-re. 5 frame-et jobbra megyünk. És előre megyünk, megint 140. Következő frame. 125. 5 frame, 140. Újra ide. 125. 5 frame, 140. Itt fog kezdeni a szimulatikunk. Itt egy gyors trükk. Itt van a szimulatikunk, visszamegyünk egyel. Képrémeljük. Kettővel. Visszamegyünk. Jaj, te After Effects. Oké. Okay. Visszamentünk kettő frame-mel. Az 225-re visszavesszük. Elmegyünk egy frame-mel előre. Keyframe, ismét. De akkor mindegy. Tehát vissza az egész. 140-esen vagyunk. A cinematic előtt egy első frame. 125. Cinematic első frame-e. 150. Cinematic vége. Szintén 125. És ugye akkor következő cinematicnál, hogyha még egy frame-et lépsz jobbra, 150. Cinematic vége, 125, vagy esetleg 110. Na, most, hogy ezek megvannak, és ugye nem bugol az After Effects-ünk, kérlek az összes frame-et. Ti megnyomjátok az F9-et, de kaptázi alatt én csak jobb-click, keyframe assistant és easy-ease. Megnyitjuk Graph Editort. Látjátok, nagyon szép, gyönyörű lett. És ezt az én trükköm, hogy egy ilyen radar formát hozzunk ki belőle. Csak én nem mennyivel kezdtem? Azért nem lesz itt jó. Hol van ez a frame? Úgy próbáljunk egy. Ó, nem látok oda. Egy. Vissza. Mondom, hogy nem azt akarom. Hát, maradj be. Ó, te program, te. Na, kilépés. Csak szórakozik. Így. És hát nem lett volna perfect. Isten, őrisz olyan hamar felugor. Visszazárjuk. Jaj. És mondjuk egy shotot megnézünk. Na. Ez az frame-ről frame-re. Third minőségben, yes. Puff. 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 Jó van, ennyire az ennek. Cinematic. Mondjuk itt annyira nem látható. De ne bugolj, kérlek szépen. Ne kressek. Jó.
itt annyira nem látható, de tapasztaltam szerint szebb. Na, látjátok. Ez be van szinkelve. Szóval. Még esetleg a Motion Blur-t rárakhatjuk. És akkor ennyi is volt a sink. Legyen a sink, a scale. És akkor mondjuk pár alapeffektet, hogy mutassa. Szövök ide, mert itt már ugye alá van nekünk renderelve. Így. Szóval... Some glitchy effect. Az melyik. Az a... Oké. Adjustment layer. Mondjuk erre a shotra szeretnénk. Nincsen Ctrl Shift-i. Mozaik. Nem ez a mozaik. Stylize. Oh. Szóval mozaik. Nagyon szexire. Nem látunk semmit. Sharpolos. Blending mode. Add. Vagy... hát igen, vagy kulolod, vagy overlay. Most edet fogok használni. És persze itt lesz egyet áll, hogy ne legyen ilyen fényes. Sőt, 35. 35 opcionálisabb. Itt láthatják, hogy hol a... Capacity Egyen a horizontális dolgokat és a vertikálisokat is tudjátok állítani. Attól függ, hogy milyen glitchy legyen az egész. És ugye... Ugye lehet... Látjátok, hogy így mozog. Tehát ezt így be lehet ide vágni. Egy U betűt közöttünk feljött. És mondjuk a shothoz megjegyezzük 57 és 2, 76 keyframe 0 jobbra 10 frame és 52, 76 és U betű 2, 3, 30 frame jobbra vissza nullára. Sharp Cross-ot meg ugye ilyenkor általában érdemes kivenni. Őt is be lehet mondjuk keyframe-elni. Itt van. Itt is van. Itt meg van nincs. Lezárni az egészet. És mondja, puff, glitchy effektünk. Ami itt indul el. Ezt mondjuk egy kis look, és magic bullet look. Mondjuk feldobhatjuk, hogy még jobban RGB legyen. Ezt a subjectnél ugye a chromaticot behúzzuk. Subject. Mondjuk a lehet 5, ez is lehetne mondjuk 5, és akkor ilyen szép, de nem most 0, ez meg újjáló pedig minusz 5, és akkor megkap közel. Ne, így. Láthatjátok. Valójuk jobban látjátok, fú, nem így, jobban látjátok. Még nem lenne ennyi blokk, de mondom, ez mindenkinek ahogy tetszik. Twitch. Rakjunk rá egy kis Twitch-et. 10-re a speed-et. Nem, ez 250. Enable-nél blur, color, light. Scale-on kell. Blur,
4G-re. Mondjuk 100, vagyis legyen 0-0. Láthatják, hogy még szebb. Talán. Ez az, let's go! Puff! Very glitchy. Puff. Ugye ez mondjuk tovább kéne. Idáig. Megint. U betűvel. Hozhatjuk ki. A keyframe-eket, amikkel itt dolgoztunk. És itt oldalt állíthatjuk őket. Na, let's go! Ó, mi sírva glitchy. Puff. Ó, let's go. Nézzük csak. Puff. Nagyon glitchy lett. És mondjuk nyomunk egy U betűt. És itt egy F9, vagyis jó klik. Réken Assistant Easy's. A Twitch-nél ugyanezt eljátszhatjuk, és egy kicsit lassan. Bár igazából zenétől függ, hogy hogy érjen végét, lehet slow ending is, hogy folyamatosan eltűnjenek, ugye, mint itt láthatjátok. Hogy ugye egyre kisebbek lesznek a blokkok, egyre kevesebb lesz blokk, és akkor eltűnik. Látjátok, hogy itt sok blokk, itt nem már szinte csak 2, 4, 6, csak 12 blokkunk van. A screenen most ez volt egy effekt. Nyomunk át a second shothoz. Megint egy új adjustment layer. 50, nem. 60, 70, 80, nem. Mondjuk legyen egy. Jó, itt. Nem, 21-et, jól van. Így. Aztán 70 frame-os. So, CC, light, leak, 2. Light, race. Yeah. Nem. Ez kamu change. Melyik is az? Jaj, CC light burst. Sorry. Szóval. Intensivity. 250. Light blaze 100. És keyframe. Back to the ending. 0-0. Let's go. Más nem is kell állítani. Hit U a keyboardon. Jó klik. Keyframe assistant. Easy. Alpha set color. Set color ne. Alphát se. Fade legyen center. Mert hogyha fade ugye mindig legyen center. Mondom. Középen van. Szóval let's go. Nézzük csak. Very glitchy. Let's go frame-tről frame-re. Hány perc még tartunk? 20-26. Na, let's go. Utolsó volt. Jaj, de szépen véget ért. Na, Jason. Let's go. Nézzük csak. Let's go. Puff. És... boom! Látjátok, milyen szép volt? Ugyanezt mondjuk eljátszhatnánk, ugye kevesebbel is. Ugye 250-re indítottunk, 100, ugyanúgy lehet 50, mondjuk ezt levehetjük 50-re. Nem 50-re. De 100-on szoktam használni, de igazából Tibor járhatjátok. Erre ugyanúgy lehetne mondjuk rakni lookot. Megint ugye kicsit glitchy, de
a zene válogatja igazából egy kicsit RGB, ez mint a semmi az egész. Rámértek Skype-on, nem baj, nem foglalkozunk vele. Mondjuk egy... még egy effektet bele, sűrítek. Következő shot. Legyen egy blur. Adjustment layer. 6, 7, 8. 8 a frame. És CC, mondjuk legyen egy vector blur. Vector blur. This is less vector blur. This is less nem vector blur, amit én akkor egy fiber akart. Fontba. A nem. Blur a sarka. Radiant. Igen, igen, sem van ilyen CC, ez melyik is. De... a force ez az. Valad, de össze. Ezzel is lehetne. Jó, amelyiket szeretnétek. Zoom. Ugye ezzel meg ugyanazt a hatást érhetjük el, mint ugye a Lightburst-tel, hogy a zoom-ra állítok, de visszaszmírna, hogy megrotételje, és akkor 20-10 ide a shot-hoz. Mount 0, 10 frame mert jobbra, most igen, nekem 20, de igazából azt addig kell, ameddig ki nem scope-ol, back to 10, vagy még lehet 15 is. Jó, legyen 15. És szemúlva. Ó betű. Most ezt nem. Center. Középen volt. Ugye best quality legyen. Itt lehetne állítani, hogy pedig ugye a centert. De ne fariáljunk ezzel. Nézzük. Ezek azok a fajta effektek, amik szerintem elfogadhatóak. Mint screen effektek. Lehetne még mondjuk glow gigant. Azt sem lenne rossz. Egy fractal noise-zal. De szerintem abban a következő tutoriában térek ki, vagy még lehet, hogy szánok rá időt. Ugye vector blur. Radial blur, nem tudom, vein vector blur mondjuk. Azt is szeretem, ez is egy jó effekt. De annál már jobb a... Na, let's go. Nézzük. Both glitchy. Both glitchy. Both radial blur. Igen, most meg vector blur-t akartam mondani. Legyen mondjuk a következő. Shot. Igen, csinálom még egy adjustment layer-t. Hát eznél tartom már. 25. No, para. Egy. Ja. Kettő. Három. Négy. Egy. 40 frame. 50 frame. 60 frame. Na jó. Akkor legyen az a egy fene megmutatom. Jó. Első lépés. Mask. Mask the goon. Kicsit felületes leszek. Nem akarok hajlítgatni nagyon. És állítok a... Sőt...
fickó. Jó, tényleg ez most nagyon felületes lesz. Alap esetben szebben végig maszkolnám, de... Hát most egy tutorial is nincs rá annyi időnk. Majdja. Maszkolnál állítunk, azt jobban... Oszt! Úúúú! Fájó. Na szóval. Mondjuk nyomunk egy embetűt. Nem ott. Nem van egy jelen. Maszk felől. Hát őszem. Rakta. Noise. Úgy. Ha a masznak a felől ilyen nem lenne ott. Akkor meg. És töröltem a maszkot kontrolni. Akkor ugye így néz neki. Azért mondom a feather 2-t, mert elállítjátok. Kicsit szebb. Ezzel lehet füstöt is csinálni. Fractal noise settings 200, minus 20. Én ezt használom. Invert nem kell. Complexity nem kell. Ezért ne állítsunk semmit. Mi kell még rá? Hello. Fractal noise 2, törlés. Ez az, amit ugye ki... Ezt ki is veszem. Szóval, ugye itt volt ugye fractal noise-unk. Elrakunk ugye még egy shiny-t. Shiny settings 4, és color-t átállítottam. Nem is állítottam, mert már alapkolorom van. Egy turbo and displays. Ugye 2-22. Egy or high és bubble, nem turbulent, valahol turbulenten van. Shiny Magic Bullet Lux, ugye leláktam a RGB-t. Fast Blur, ugye ne legyen annyira darabos. Itt látjátok, itt nagyon darabos lenne. Nem tudom mennyire látszik, de mindegy szebb, az a lényeg. Az meg a common, ez pedig kicsit még így a széleket, ezt sem nagyon látjátok, de én meg látom, az a lényeg. Széleket el homályosítja szebben, így kaptuk egy nagyon szép kis fegyvert, amit szerintem tényleg nagyon jól néz ki. Bár csak összedobtam, tehát még nem használtam, de szerintem jól néz ki. Ugye a maszkot úgy tudjátok animálni, ugye elmentek a mask path-re, 10 frame-et jobbra, és újra kimaszkoljátok az egészet. Én megpróbálom csak arrébb rakni a maszkot. Hát ugye kezét még ki kéne itt maszkolni, meg ugye a fegyvercsövét, és akkor így mentek. Így elmentek a túlra, és akkor... akár így... így, meg ugye... mindegy, lehet így állígatni, így is, kockánként is, és így. Szóval, ez fért volna bele a elég hosszúcska videónkba, fél óra, úgyhogy remélem mindenkinek tetszett, okosodtatok egy kicsit. És köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet, úgyhogy sziasztok!